Az ifjú Indiana Jones kalandjai. Az első kaland. ...1899. július 1-én születtem. Nem nagyon emlékszem rá, de azt hiszem, hogy a szüleim örültek nekem. A nevemet az édesapám után kaptam. Így lettem Henry Walton Jones Jr. Kicsim. A New Jersey-i Princetonban nőttem fel, egy mozgalmas korszakban. A 20. század kezdetén. Már korán elkezdtem járni. Ez mindenkit nagy izgalomba hozott. Junior! Nem tudom miért, de mindig érdekelt, hogy mi lehet a hegyeken túl. Vonzott az ismeretlen. Nézd, mit kapsz tőlük. Később megismertem életem legjobb barátját. Nem aranyos? Tudják, milyen az, mikor az első látásra megszeretünk valakit? Nagyon megszeretünk. Nos, velem és Indiánával ez történt. Rögtön barátok lettünk. A papám középkori történelmet tanított a Princetonon. Nagyon okos ember volt. Írt egy könyvet a lovagokról. A mamám imádta őt. Ő volt a legkedvesebb, legokosabb és legcsodálatosabb nő, akit valaha láttam. Miután tehát felírtuk az egyenleteket, meg kell próbálnunk egymásba illeszteni őt. A suli nem nagyon érdekelt. Nem annyira a leckéket untam, inkább az állandó egy helyben ülést. Indiánával sokkal érdekesebb dolgokat tanultunk. Például, hogy milyen ívben száll a labda. Legyőztük a gravitációt, és ha a léggömb nem pukkadt volna ki, Indiána lett volna az első kutya a Holdon. De azt hiszem, hogy elég magányos lett volna odafent. Megpróbáltuk megdönteni a sebességrekordot. Akkor tanultam valami nagyon fontosat. Bárhol vagy, és bármit csinálsz, mindig nézz a hátad mögé is. Gyorsabban! Sikerült rájönnöm az elektromosság titkára. Indiana is segített. Egy este a szüleim bejöttek a szobámba. Sose felejtem el azt a mondatot. Figyelj ránk, Junior! Képzeld, kicsim, világ körüli útra megyünk. Apám új könyve olyan sikeres volt, hogy egy csomó egyetem meghívta őt előadásokat tartani. Ezért szabadságot kapott a Princetonon. Sajnos Indiánától el kellett búcsúznom. Viszlát! Viszlát! Ég veled, Indi! Egy hatalmas gőzhajón keltünk át az óceánon. Angliában először Londont néztük meg, aztán Oxfordba mentünk. A papám ott járt egyetemre. Azt mondta, kapok tőle egy meglepetést. Másra számítottam. Elegetek van a tanáraitokból? Hát mondok valamit. A nyomába se érnek Miss Helen Seymournak. Ő volt a meglepetés. Állj egyenesen, Harry. Fiatal úr, hány éves ön? 9. Szeret tanulni? Attól függ. Tessék? Hogy? Mitől? Hogy miről van szó? Elmehet. Sajnálom, de ez lehetetlen. Túl fiatal. Keressen egy nevelőnőt. Én nem nevelek, én tanítok. Maga a legjobb. Őrre van szüksége. Drága professzor, ő még gyerek. A tanítványaim majd 2-szer ennyi idősek. Szó sem lehet róla. Utálom, egy banya! Figyelj, kicsim. Miss Seymour az akadémia egyik legtekintélyesebb tanára. Ő tanította édesapádat Oxfordban. Apád nagyon tiszteli őt. Akkor vigye magával, mi meg menjünk haza. Úgy tűnt, hogy megmenekültem. Legalábbis én azt hittem. De apám nagyon okos ember volt. Ön mindig szeretett volna utazni. Itt a nagy lehetőség. Ne fordítson hátat neki. Sajnálom, Jones professzor, de a fiával nem megyek sehova. És ha láthatná a kínai nagyfalat?
Kyoto kertjeit, a Taj Mahal kupoláját, a szfinxet a piramisokkal. 9 napig hajóztunk a földközi tengeren. A szüleim biztosan élvezték az utazást. Én viszont nem sokat láttam belőle. Miss Seymour egy percre sem engedett a fedélzetre. Matek, irodalom, történelem, semmi sem tudta leállítani. Még az óceán sem. Szűz Máriám! Viharos az idő. Inkább csak élénk. Remélem nem zavarja az utazásban. Nem, kapitány. Minket angolokat kemény fából faragtak. És fiatalember, miről szólt a mai tananyag? A múmiákról, uram. Múmiák? Igen, uram. Az egyiptomiak múmiává változtatták a halottakat. Igen? És azt hogyan csinálták? Először kihúzták a halott ember agyát az orrán keresztül. Persze előbb betörték. Itt. Kamput használtak. Azzal rángatták. Elnézést. Majd fogtak egy kést, felvágták a test bal oldalát, benyúltak, és kivették az összes szervet. 4 edénybe rakták őket. Egybe a májat, egybe a tüdőt, egybe a gyomrot és egybe a beleket. A körmeiket rákötötték az ujjaikra, hogy le ne essenek. Az orrukat bedugták, és a szemhéjuk alá tettek egy darab rongyot, de ami még érdekesebb, néha hagymát tettek oda helyette. Aztán bekenték a testet barzsammal, utána pedig pólyába bugyolálták, de néha hibáztak. Sok múmián maradtak lyukak. Azt hiszem, hogy engem várnak a hídon. Ez szép előadás volt, Junior. Köszönöm, apám. Most kezdj enni. Alexandriában kötöttünk ki. És aztán a Nílus folyón felhajóztunk egészen Kairó ősi városáig. Még sosem láttam ilyet. Az egész város nagyon különös és egzotikus volt. Miután elfoglaltuk a szállást, apám elkezdte az előadásait a Kairói Egyetemen. A mamám társas összejöveteleket szervezett, ahogy jó feleséghez illik. Így hát nekem egyetlen társaságom maradt. A vén banya. Időnként sikerült felfedeznem egy-két érdekes dolgot, de a legtöbb időt a szobában kellett töltenem Miss Seymour könyvei között. Befejezted? Majdnem. Jó. Mert ha igen, akkor megnézünk néhány műemléket. A piramisokat? Igen. És a titokzatos szfinxet. Húha!
egészet Krisztus születése előtt 3000-ben építették. Hűha! Nos, lássuk a kalandot, hm? Másszuk meg az egyik piramist. Miért csak 10 piasztert adott neki? 10 piaszter tökéletesen elég a szolgálataiért, Harry. De ő 30-at kért. Mert mindig alkudnak, ilyen a természetük. Majd meglátod, ha már leértünk, elégedett lesz. Nem tudom, Miss Seymour. Szerintem elég dühös. Ugyan, szamárság, Henry. Nos, mikor épült az a piramis? 4000 évvel ezelőtt. Keops fáraói. Ez minden idők egyik legnagyobb építménye, és a világ egyik csodája. Nagyon jó. Miért nem mászunk fel a legnagyobbra? Nekem már az is elég lesz, ha erre feljutunk valahogy. Nos, útra fel! Ó, Miss Seymour, bár fáraó lehetnék. Nézze, Miss Seymour! Ó, szűzanyám! Elviszi a tevéket! Várjon! Aj! Aj! Jöjjön vissza! Várjon meg! Jöjjön vissza! Várjon! Várjon! Jöjjön vissza! Várjon! Hozza vissza a tevét! Ne menjen el! Várjon meg! Hozza vissza a tevéket! Várjon! Ne menjen el! Úgy tűnik, mégsem volt elégedett. Mit évők legyünk? Nem tudom, Miss Seymour. Talán sétáljunk? Túl messze van. És mindjárt sötétedik. És akkor jönnek a banditák? Szamárság! Vagy a sírrablók? Ők nagyon rémisztőek. Henry, nincs okunk a félelemre. Nézze! Valaki jön. Megmenekültünk. És a sírrabló? Üdvözlöm, Miss Seymour. Mr. Lawrence, az ég szerelmére hogy került ide? Keresztes várakat kutattam Szíriában. Gondoltam, lenézek Egyiptomba, mielőtt hazamegyek. Hello! Hello! Mr. Henry Jones Jr. Princetonból. Mr. T.E. Lawrence az Oxfordi Egyetemről. Hogy van, Mr. Lawrence? Kitűnően, köszönöm. Hívd csak Nednek. Nem vagy véletlenül rokon a Jones professzornak? Ő a papám. Olvastam a könyvét, brilliáns. Mi történt? Sajnos összevesztünk a vezetőnkkel. Igen, és elment a tevéinkkel. Igen, néha előfordul. Most mihez kezdjünk? Nos, lássuk csak. Rakjunk tüzet tevetrágyából, mert hideg lesz. Ott az idő nem jelent semmit. Mikor felnyitott, behatol a fény. Az első fénysugár 3 vagy 4 ezer év sötétség után. Te vagy az első, aki ott jár azóta, hogy a sírt megépítették. Tán még a lábuk nyomát is láthatod a porban. Azt a levegőt szívod, amit ők is beszívtak hajdanán. Hű, de jó. Archeológus akarok lenni. Új fejezetet nyithatsz a történelemben, vagy mesés kincsekre bukkanhatsz. Akkor gazdag leszek. Nem, Henry. Az archeológus nem lesz gazdag. Mi nem raboljuk ki a múltat, hanem felfedezzük, hogy mindenki gazdagabb legyen általa. De
Miért teszik melléjük azt a sok holmit? Hiszen nekik már nem kell. Igen, de hittek benne, hogy a lelkük tovább él, és időnként visszatér a testükbe. Tényleg? Tényleg? Ez igaz? Nem, Henry, nem igaz, de az ókori egyiptomiak nagy része hitt benne. És mi lesz a mi lelkünkkel? Tudod nagyon jól. Ha jó vagyok, majd a mennybe kerül. Az angyalok közé. Pontosan. Ez a keresztény hit. Mások másképp gondolják. Hogyan? Hát, a jó muszlim a paradicsomba megy, ami a profétájuk szerint csodálatos hely. Főleg egy férfinak. A hinduk a reinkarnációban hisznek. A reinkarnáció. Hitük szerint a halál után a lelkünk új testbe vándorol, aztán megint egy újba, és így tovább. Ugyanaz a lélek? Igen. Különböző testekben? Igen. Honnan érkezünk? Hová tartunk? Ezek az igazi rejtélyek. Minden vallás ezekre keresi a választ. Ezért elmondják, hogy mi vár ránk a halál után. Melyik az igaz? Azt csak a holtak tudják. Mr. Lawrence. Ó, de Henry, ha találkozol egy múmiával, megkérdezheted. Találkozom egy múmiával? Igen. Mikor napnyugtakor a lelke visszatér kiszáradt testébe, lassan kiemelkedik a koporsójából, és kimászik a sötét éjszakába. Hogy útra keljen a sivatagban, ahol csak a sakál ordítása hallatszik. Ott csoszog csontos lábain a homokban. Csiszi-csoszi, csiszi-csoszi. Hűha! Mr. Lawrence. Ha találkozol vele, ő talán válaszol a kérdéseidre. De csak ha visszakíséred a sírjába. Mr. Lawrence, ideje aludni. Ó, egyébként holnap elmegyek a Királyok völgyébe. Egy barátom ott dolgozik egy áshatáson. Velem jönnek? Megyünk, mi Simur? Talán. Talán. Ha édesapád megengedi. Igen. Megengedi. Mehetünk, apám. Szabad. Kérlek. Legyen ez a könyv a naplód. Ha valami érdekel, azt írd bele. Köszönöm, apám. De ne hanyagold el a tanulást. Nem, apám. Ez csodálatos. تقرا ايه يا ولد؟ Érdekli, hogy mit olvasol? Napóleonról szól. Azt mondta, hogy muszáj. Oabuani Kayamni Ahamazin. Ők nagyon bölcs emberek. A tudást nagyon sokra tartják. Assalamu alaikum, ya bui. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yashgar inta yashgar. Henry, bárhová mész, akármelyik országba, tanuld meg a nyelvét. A nyelv nyitja mindennek, nincs ennél fontosabb.
Isten hozott, Ned. Úgy örülök, hogy látlak. Bemutatom Miss Helen Seymourt és Mr. Henry Jones Jr.-t. Ő a barátom Rashid Salam. Pompás, jöjjenek velem. Ned, sikerült. Találtunk egy sírt. Fáraóé? Nem, sajnos nem fáraóé, de Mr. Carter szerint minden lelet fontos. És be fogunk menni? Remélem, Mr. Jones. Hú, de jó. Gali! Miért ültek le az emberek? Ők félnek? Félnek? Mitől félnek? Mondják, síron átok ül. Átok? Halálos átok? Ezek az átkok nem léteznek. Emberek mondják. Dolgozzanak tovább. Most, Mr. Gali. Hát, ha mégis. Biztos nem. Biztos, hogy nem. Jalla, iszjó! Jalla, udeha! Jalla! Felrobbantja a sziklát. A robbanás utat tör a sír felé. Mehet, Demetrius! Pierre, fotózz le a pecséteket is. Nagyon jó, Mr. Carter. Ezek régi leletek. Edények, vászon és pecsétek. 3000 évesek. Ezen Tutankamon fáraó neve van. A gyermek fáraójé, ugye? Hány éves volt? Annyi lehetett, mint most te vagy. Vajon megvannak még a sírok? Biztosan, Mr. Lawrence. És meg is találjuk őket. Ha dolgozunk, és szerencsénk van. Már szinte babonásan hiszek benne, nem tudományos alapon. Henry! És a tegnapi sír, Mr. Carter? Egykorú a többi lelettel, de nem a fáraóé. A férfi neve K. K. Valami mérnök vagy építész lehetett. Ha megnyitottuk, okosabbak leszünk. És elsőként lépnek be oda? Igen. Velünk tartanál? De jó szagú ég. Persze. A munkások nem mennek, az átok miatt. Ez babona, Mr. Gali. Egyszerű babona. Ne menj be, elátkozták. Legyünk nagyon óvatosak. Sok sírban nem volt levegő. Néhány dolog most hirtelen bomlásnak indulhat, ami mérgező lehet. A királyi sírokban csapdák vannak, hogy elriasszák a rablókat. De mivel K. építész volt, ezért itt kicsi a veszély. Ki e sírba lép, az tüzemmel égetem el. Az átok. Rashid, kinyitjuk. Teljesen üres.
No csak. Valaki már járt itt. Sírrablók. Vagy az átok? Henry. Nos, ezt azonnal megtudjuk. Ő volt K? Ő volt K. Ó, szent ég. Rendkívüli. Hol vannak a kincsek? Talán ellopták őket. Nem hiszem. Az ajtó rendben volt. Biztosan van még egy kamra. Erre! Igen. Nyissuk ki. Óvatosan, pecsét volt rajta. Mérgező gáz! Kifelé! Gyorsan! Meg vagyunk. Reggel visszamegyünk. Addigra kitisztul. Állíts egy megbízható őrt, Rashid. Magam érzem, uram. Jó. Vegyél el egy puskát. Hát, ha kell. Én is itt maradhatok. A bátorsága lenyűgöző, de inkább aludjon. Rashid! Merre van? Rashid! Merre van? Menjünk! Rashid! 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 Uramisten! Húha! A múmia eltűnt. Kimászott és elkapta Rashidot. Ennyi, ne butáskodj. Rashid. Henry, ne gyere ide! Szegény fiú. Szörnyű halál. Nem a tűz volt. Itt egy sérülés. Megtámadták. A fegyvere még töltve van. Kairóba kell vinnünk. Ez rendőrségi ügy. Jól van. Én viszem fel. Ma délután. No csak. Igen? Valami ezüstös por. Itt van a lábán. Nem volt itt senki. Minden érintetlen. Ennek nincs semmi értelme. Nincs semmilyen indíték.
De igen, van. Ki e sírba belép, azt tüzemmel égetem el. Elég, Henry. Az átok! De miért kellett megölni? Nem látom az okát. Semmi értelme. Így van rendjén. Meg kell halnunk, hogy aztán örökké élhessünk tovább. A barátom volt, hiányozni fog. De viszont látja, ugye? Hol látnám? A mennyben, miután meghalt. Ha K elengedi, miután kijött a sírból, miután megölte őt. Figyelj, Henry. Mikor azt mondtam, hogy a múmiák előjönnek és a szabadban sétálnak, az az igazság, hogy... Hazudott. Kicsit túloztam. Gyakran megteszem, milyen vagyok. Miért? Nem tudom, de gyakran füllentek. Tudod, hogy a történet izgalmasabb legyen, érdekesebb. Kell, hogy legyen indíték. Muszáj ma este rájönnünk. Igen. Látni akarom a kamrát, mielőtt mások bejönnek. Nem kellene megvárnunk Mr. Cartert? Nem lesz semmi baj. Csak ne nyúljunk semmihez. Nos, Henry, így nézheted ki, K. Csodálatos. A fáraó kegyben tartott. Szolgálataim jutalmául kaptam ezt a becses fejdíszt. A szobor fején lehet, Henry. A lángoló szemű szent sakált. Ez nem az. Hogy? Ez nem az a fejdísz. Nincs rajta semmilyen sakál. Így van. Várj csak egy kicsit. Valami volt itt, ami most hiányzik. Eltűnt. Most már végre megvan az indíték. Valahogy így nézhetett ki. Mit jelent a lángoló szem? A szemek drága kövek lehettek. Ezért lopták el, és ezért halt meg Rashid. De nem értem, hogy miért tűnt el a múmia. Nem itteni tette, ők félnek tőle. Akkor ki? Az egyik segéd? Pierre? Vagy egy műveltebb helyi ember, aki ismerte az átkot, de ő maga nem hitt benne. Pénzt akart és gyűlölte Rashidot. Tudom, Mr. Gali. Ned letartóztatja. Előbb bizonyítékot kell szereznünk. Szinte teljesen elfelejtettem. Mi az? A por, amit Rashidon találtam. Ez magnéziumpor. Pierre.
Szükségem van rád. Átnézem Pierre sátrát. De meg fog ölni. Most nincs bent. Látod, ott van. Tartsd szemmel, ha elindul, rögtön szólj nekem. Hú, mi a manó? Mintha bújócskáznál, jó? Bíz bennem. Harry? Miss Seymour? Nem látta Henryt? Nem. Miért? Mi a baj? Gyorsan, a sírba! Hogy? Akkor mit keres itt? Én csak fényképeket akartam készíteni a lapoknak. Lapoknak? Sok pénzt fizetnek néhány ilyen fényképért. Ártatlan vagyok. Magnéziumport találtunk Rashid testén. De hát magnéziumot nem csak a fényképezéshez használnak. Nézze! Demetrios. Ned, ezzel szokott világítani. Szépen vagyunk. Már a kikötőben várja, hogy felszállhasson egy hajóra. Nem hagyhatjuk elmenni. Hová tetted? Eldugtam. Úgy sem találja meg soha. Elfogta! Igen, de a kövek nincsenek nála. Milyen ország ez a Marokkó?
Ősrégi és titokzatos. Nekünk nagyon szokatlan. Egy teljesen más kultúra. Ott vannak szolgák. Tényleg? Csillapodj, kedvesem, majd meglátod. De várj, azt Algos mondtam... Junior, szállj fel a hajóra. Tényleg így van. Gyere, Harry. Igaz, hogy ott még vannak szolgák. Indulj, És gyere, menjünk. És mit csinálnak a szolgák? Menjünk. A füzetem. Hol a füzetem? A szultán előadása. Ó, köszönöm. Ha elveszett volna, én... Igen, Quezzonig aggodalmaskodtál volna. Milyen messze van Quezzon Tangertől? Úgy 75 mérföldre. Walter iskolatársam volt. Most a London Times tudósítója. Akkor valószínűleg nagyon tiszteletre méltó ember. Harry, drága barátom. Rég láttalak. Íme a feleségem Anna. Jó napot! Üdvözlöm. A hölgy Miss Helen Seymour. És a fiam Harry Junior. Örülök, hogy itt vannak. Jöjjenek, itt van egy hordár. Remélem kellemes volt az út. A tenger néha igen szeszélyes. Szerveztem egy igen érdekes programot. Teja a Jebeli Sariffával. A Jebeli Sariffa? Ő nem Emily King, jól tudja, Miss Seymour. Emily King, ha jól tudom, keresztény nő volt. Sok évvel ezelőtt jött ide. És itt is ment férjhez. Méghozzá nem is akárkihez. A Sarif Mohamed leszármazottja. Nagy méltóság. Figyelemre méltó hölgy, imádni fogják. Junior, mit műveltél? Sajnálom, apám. Így illetlenség megjelenni egy teján. Hogy költözhetett Emily King egy országba, amely ilyen civilizálatlan? Szerintem nagyon romantikus, hogy idejött a férfihoz, akit szeret. Mohamed Rasulullah! Alaykum salam. Ez gyönyörű. Hát nem éppen London, de hangulatos. Mr. Harris. Sharifa, hadd mutassam be Jones professzort. Hódolatom, Sharifa. Isten hozta. Mrs. Jones. Szívesen látom az amerikaiakat. A fiúk Harry. Oh, hello. Hello. Miss Helen Seymour. Üdvözlöm, kedves honfitársam. És Salih Sheikh, a szultán tanácsadója. Isten hozta önöket szerényházamban. Jöjjenek be. A tea már kész. Köszönöm. Junior, hagyd ki nagyíkot. Igen, apám. És ne csinálj galibát. Igen, apám. A Shariffa hozta be az angol teját az országba, és ezért roppant hálás vagyok neki. Mrs. Jones, hogy tetszik Marokkó? Lenyűgöző. Csak a vallási előítéletek nyugtalanítanak. Félek, hogy nem minden muszlim olyan nyílt gondolkodású, mint a barátunk, Mr. Salih.
Sajnos vannak fanatikusok. Legyen elnéző. Mondja, nem ellenkeztek az emberek, mikor a Sharif feleségül vett egy keresztény nőt? Ellenkeztek. De miután feleségül vett, tudták, hogy aki engem semmibe vesz, az vele is ezt teszi. Amit nem tehetnek meg, mert a Sharif hatalmas. Ezért az itteniek befogadtak. Részben a férjem miatt, de részben azért, mert nem erőszakoltam rájuk a saját világomat. Ahogy azt más európaiak teszik. Szóljak Omarnak, hogy menjen ki Henryvel a kertbe, hadd játszanak. Ha nem okoz gondot. Omar. Igen, asszonyom. Csak semmi csínytevés. Még sokat kell utaznunk. Igen, apám. Fogd meg! Gyerünk! Megfogtam! Megfogtam! Sokan ellenzik a gyarmatok létét. Ön mit gondol, Sharifa? Egy országot irányítsanak a saját gyermekei. Kedves Jones professzor, ha európai politikusokkal beszél, mondja el ezt nekik. Nincs rájuk befolyásom, hiszen csak egy tanár vagyok. Ó, 3-0! Figyelj, mert nyerek! Akarja, hogy nyerjek? Dehogy akarom. Igenis. Várj, azt akarom, hogy jól játsz. Nem akarom, hogy engedj nyerni. Igenis. Ó, 1-3. A nyelvet az iskolában tanultad? Nem járok oda. A Sharifától tanultam a nyelvet. Hé, te nem tanulsz? Mázlid van. Igenis. Országom a saját útján fejlődik. Ne európai mércével mérjük. Kész vannak a lovak? Igen, Sharifa. Kitalálom a szultánnak. Ajándék. Így biztosítom az egészségügyi programom jövőjét. Átadnám neki, kérem? Örömmel. Mindenki kész van? Még sok mérföldnyi után előttünk. Minden rendben. Nagyon kellemes délután volt. Nézzenek be visszafelé is. Nem volt rossz. Henry, gyere, indulnunk kell. Már is? Ne ellenkezz, fiam. Vedd az akódat. Quezzommal is lesz kivel játszanom. Nem tudom, csillagom. Félek, hogy Harrynek nem fogunk barátokat találni az úton. Ó, szeretnék, hogy Omar önökkel tartson, mint játszótárs? Ha hajlandó rá. Omar, megparancsolom, hogy kísérd el az ifjú Henry Jones-t Quezzomba. Csomagolj össze. Milyen nyugodt ez a vidék? Azért nem árt figyelni. A dombok között banditák rejtőznek, akik nagy karavánokat is megtámadnak. Jobb, ha vigyázunk. Tudod, már, ez olyan, mint Egyiptom. Az micsoda? Az egy ország. Nem így néz ki minden ország. Nem. Svájcban hegyek vannak, Oroszországban hó. Nem tudom, mi az. Az lesz az esőből, ha hideg van. Kicsi fehér pelyhekben hullik a felhőkből. És ezeket a pelyheket meg lehet fogni? Hát, nem. Hagyni kell, hogy leessen a földre, és akkor beborít mindent. Mindenhol más. Itt egy térkép. Térkép? Igen. Ez egy kép a világról. Látod? Ez Egyiptom, ez Oroszország. Sosem fogom látni egyiket sem. Soha. Próbáld meg. Az egyik barátom biciklin ment Egyiptomba. Együtt voltam vele egy ásatáson. Majd én is archeológus leszek. Mi az az archeus? Archeológus.
Ők járják a világot, és eltűnt civilizációkat keresnek. Te mi leszel, ha felnősz? Szolga. Nem, ha majd felnősz. A szolga mindig szolga marad. Nem mehet el. Igen, de kinek fogja elmondani? Harry, olyan csendes vagy. Nagyon fáradt lehetsz. Csak gondolkodtam. Miről? Omarról. Ne aggódj a barátod miatt. Kap ruhát és ennivalót is. Ha paraszt lenne, folyton küszködnie kellene, hogy eltartsa magát. Jobb neki rabszolgaként. Nincs ember, aki odaadná a szabadságát azért, hogy tető legyen a feje felett. Legyen az bármilyen kényelmes. Ön más kultúrában nőtt fel, Miss Seymour. Az emberi lélek mindenütt ugyanolyan. A rabszolgaság régen teljesen elfogadott volt. Az elutasítása új keletű gondolat. És ha ő nem akar rabszolga lenni? Henry, ezt jelenti a szolgaság. Nincs választása. Sariffa bármikor eladhatja, mint egy cipőt, vagy egy nyakláncot, vagy akármilyen tárgyat. Az ő tulajdona. El is rabolhatják. Szerintem ez a legnagyobb gond a rabszolgasággal, az emberrablás. Emberrablás? Az egész ország területén virágzik az illegális emberkereskedelem. Igen, mocskos üzlet. Mocskos üzlet. Hello, adsz egy kefét? Igen. Kérdezhetek valamit? Nem kell engedélyt kérned. Csak kérdezz bátran. Ebbe az Oroszországba a térképen? Igen? Hogy jutok oda? Nézzük meg. Innen. Mindjárt kiderül. Innen elindulsz hajóval a földközi tengerről a Kaszpi-tengerig, és itt van Oroszország. Ez az óceán? Igen. A világon több a víz, mint a föld. Kié az óceán? Hát, senkié. És azon keresztül bárhova eljuthatsz? Köszönöm a választ. Omar, nem kell hajlonganod. Figyelj, most nem szolga vagy, hanem barát. Gyere! Nézd! Ott van. Vasasa! Allah szeme kísért minket. Vár az otthonom. Miért vannak falai? A támadók ellen. Most is vannak? Nem, most nincsenek. Jones, szerinted milyen szag ez? Hát nem tudom. Engem mindig a tömjén és a döglött macska szagának a keverékére emlékeztet. Ez gusztustalan volt. Az első limonádét kap! Gyerünk! Junior, óvatosan! Limonádé. Kérsz limonádét? Parancsolj. Már nagyon szomjas voltam. Igen. És nagyon finom. Hideg. Hölgyeim, parancsoljanak. Köszönöm, drágám. Akarsz játszani? Persze, csak eszem valamit. Kijelölöm a kaput a padok közé. Rendben. Omar! Gyorsan! Szólj Hádzsinak! Itt egy tolvaj! Menj! Menj! Tűnjön innen! Ki maga? Köszönöm, hogy véded a házam, Indy. Mr. Harris,
Nem ismertem meg. Azt hittem, hogy arab. Ez a lényeg. Hágyi, nincs semmi baj, csak én vagyok az. Csak egy szomjas ember, aki kérné a teáját. Omar majd segít neked. Miért öltözött így? Így könnyebb mozogni a piacon. Egy arab több dolgot tudhat meg, mint egy európai. Szent ég, ön kém? Az újságíró azért nem egészen kém. Nem. A nagyvezírhez készültem, a szultán miniszteréhez. De a szultán sajnos csalódott benne. Úgyhogy a feje egy láncsán van a piacon. Nem tudtunk beszélni. Na hát, egy láncsán van. Ha valaki egyszer megsérti a szultánt, annak levágják a fejét, besózzák, és utána kitűzik, hogy senkinek se jusson eszébe felbosszantani őt. És hogyan lehet őt felbosszantani? Sokféleképp. Úgyis, hogyha valami rosszat mondok? Mindig gondolt végig, hogy mit mondasz. Húha, egy fej test nélkül. Szemei is vannak? Berrok macsa. Nézd, de nem lát semmit. Látom, van érzéked a nyelvhez, ez hasznos. Mi ez az izi, amit az arcára kent? Dióolaj. Ne aggódj. A citromlé lehozza, tessék. És Tiahovics, tu šarup, sikesz? Nyiszunk egy teát? Persze. A szultánt felségnek, vagy ő excellenciájának szólítsuk? Azt hiszem, a felség meg. Értem. Henry, kérlek, ne menj ki a házból, nem biztonságos. Nos, Henrynek nem lesz ideje mászkálni. 3 latin leckét adtam fel neki. Este kikérdezem őket. Igen, Miss Seymour. Anyám. Igen, drága? Légy nagyon óvatos. Nehogy felbosszasd a szultánt. Mr. Harris szerint... A szultán nagyon udvarias a látogatóival, biztosan nem lesz semmi baj. Addig is érezd otthon magad. Hágyi végig itt lesz. Hölgyeim, a professzor lassan már tűkön ül. Indulhatunk? Igen, rögtön. A kertben játszhattok, ha kész leszel a leckével. Jó. Omar! Omar! Figyelj! A nagyvezír feje egy láncsára van tűzve a piacon. Nézzük meg! Neked a piac nem biztonságos. Tudom. Ezért arabra költözöm, mint Mr. Harris. Ha arab vagy, akkor sem. Bármi megtörténhet. Még sosem láttam levágott fejet. Otthon nem csinálnak ilyet. Ha most nem nézem meg, soha többé nem látom. Ne húzzuk az időt, menjünk! Igenis. Az nem parancs volt. Akarj velem jönni. De én nem akarok. Ne mondd ezt. Igenis. Ez sem mond többet. Gyere, na, mókás lesz, megígérem. Ne aggódj már. A piac veszélyes hely, ne nézz senkinek a szemébe. Nem nézek meg semmit, csak a levágott fejet. Megígérem. Lehet, hogy férgek másznak ki a szeméből, vagy keselyük csípkedik. Vagy lehet, hogy megdagadt a nyelve, és kilóg a szájából. Nem mondd, hogy nem akarod látni. De már szeretném látni. Tudtam. De vigyáznunk kell. Bármit kérdeznek, mondd, hogy Allah Arkabi, Allah Aziz. Allah erős, Allah jó. De arabul kell mondanod. Jó. Lepaskan jeru ana. الشايبهم من المراكش عاد
فين كاين راس بلوزير؟ ليش بغيتيها وليدي هو عمرو كله دمايات؟ كافة يمكن من هنا. ايوا شدهر لك. Már nincs itt. Késő van. Menjünk vissza, mielőtt a szüleid visszaérnek. تتقلبوا على راس لوزير الكبير. عرفتي فين كاين؟ تبعوني. Gyere, menjünk! De vissza kell mennünk. Csak megnézzük. Nem lehet messze. تبعوني. واحد الراس الباقي بدمايته. ها هو غير في الدورة. تبعوني. ودابا حصلتي. يلا. هرب. رشيد حل الباب. واخا تبعني. عشان تجير مرة بحال مرة Maradj csendben! Szedd ezt le! Gyorsan a lábam! Hagyjuk a levágott fejet! Tűnjünk innen! Menjünk gyorsan haza! إذا حاولتوا تهربوا مرة أخرى غادي نذبحوكم. ربطهم. Harry, megjöttünk! Megkeresem, erre biztosan kíváncsi lesz. Azt hiszem, a szultán elégedett volt az előadással, élvezte. Roppantul. Néhány percre elaludt. Néhányra, de ez már hatalmas sikernek számít. Friss limonádé. Most csak erre vágyom. Nincs a szobájában. Biztos Omárral játszik. Nem lepne meg, ha bujkálna. Latinból még felelnie kell. Nem hiszem, hogy elbújt. A szultán biztosan érdekli. Hadzsim, menj, keressétek meg. خرجوا قلبوا انت الفوق لتحت قلبوا. Harry!
a baj, Harris? Harry! Te jó ég. Mi az? Mr. Harris! Mr. Harris! Mr. Harris! A fiúk nincsenek itt. Lehet, hogy megszöktek. Hozd a kalapomat, azt hiszem tudom, hová mentek. Hová? Attól félek, hogy túlságosan élénken festettem le neki azt, amivel ma a piacon találkoztam. Tehát azt mondja, hogy elmentek a piacra? A kalapomat. Veled megyek. Jobb, ha maradsz. Ő a fiam, úgyhogy veled megyek. Mikor hányban? Ezt teszi Bajszár. Őket ott ismerem. Árvazusú Rumdajszár. Nasa. Salajvi. Nasa. Tu Samasta. Rue du Lopé. Junior. Ashet, mondja, nem látott két ekkora gyereket? واحد الراجل عنده واحد السيكاتريس هاكا وسنيه مخزين راه داز بيهم من هنا. Mi? Lassú, Médi. شي 3 سوايع. Látták őket? Mit mondott? Kevés az idő. Áruld el, hogy mit mondott! Ezt nem teheted velem, Harris. Veled kell mennem. Nem beszéled a nyelvet, nem ismersz semmit. Értékes perceket vesztenék miattad. Hidd el, jobb, hogyha itt maradsz. A szultánhoz megyek. Hát, ha segít. Ne szólj a szultánnak. Henry, a szó gyorsan terjed. Ha megtudják, hogy baj van, pánikba esnek. Meg fognak szabadulni a bizonyítékoktól. Ó, Istenem! Azt mondja, hogy akkor... Mrs. Jones. Én mutattam meg neki a festéket. Én bolondítottam meg. Egy életre bűntudatom lesz, ha nem hozom vissza önnek a fiút. Kérem, hozza vissza. Hacsi! Stámbo! Az én hibám. Miattam vagyunk itt. Ne beszélj! Ne halljanak meg! Talán, ha elmondom, ki vagyok, elengednek. Dehogy. Megölnek, hogy ne okozhass problémát. Megölnek? Az baj. Reméljük, hogy a gazdánk jó ember lesz. Nem leszek szolga. Tudok például latinul. Arra már többé nem lesz szükséged. Talán majd megmentenek. Azt sem tudják, hol vagyunk. Meg kell szöknünk. Ébredj, ébredj! Gyerünk! Gyere!
سمي مزيانين بزاف. Miért érdekli a fogam? Mert kíváncsi, egészséges vagy-e? És mit csinál velünk? Elad. Akkor nem mentett meg? Nem, ugyanúgy elad minket. Imádkozzunk, hogy jó gazdánk legyen. يلا سيدي نمشيو. Sosem látom a szüleimet, igaz? Omar, mondd meg nekem! Engem eladtak, amikor megszülettem. Soha nem is láttam a szüleimet. El sem búcsúztunk. Mondd velek! Mondd velek! Szép! ايوه بركيا حبيبي راني ما مسالي شيء. ارى سيدي ارى الامسك. شوفوا يا عباد الله، شوفوا 30 ريال. ايوه 30 50 ريال 70 ريال 40 ريال. ايوه شكون قال 40 ريال 50 ريال 50 ريال ما كان حد. شكون يزيد؟ الله يسعدو. هاك اعطيه المولاه ورا الاخر. يلا ارى الاخر سربينا دخي. يلا ارجع لك. ايوه هكاك 8 ريال. والله رجال طلع شويه. هاللعب صحيح ساتر تيركن وشاد وصحيح واسمني زينين. شوف وكيسمع مزيان. هاللعب راسيك. ايوه شكون قال 50 ريال؟ شكون قال 50 شكون اخر؟ ايوه 60
شكون اخر؟ ايوه 60 ريال 60 زياد شكون اخر؟ 100 ريال ايوه 100 عبد الله خديك 110 ريال 110 150 هذا عبد الغني كبر زيدوا 200 ريال 250 مزيان الله يرضي عليك 150 200 300 ريال 150 400 ريال 400 الله يسعدوه الله يسعدوه انا هكا عطيني خونا انا ناخذ ارفدنا هذا جاد بقينا زيد انا واحد اخر Fogalmad róla, hogy a szüleid hogy aggódnak miattad? Mr. Harris, azért jött, hogy visszavigyen? Csak ha megígéred, hogy többé nem csinálsz ilyen ostobaságot. Megígérem. De jó, hogy látom. Azt elhiszem. Micsoda jelmez. Gratulálok. Van érzéked a csaláshoz. Hogyan talált rám? Az országban már csak itt árulnak rabszolgákat. Na gyere, a szüleid nagyon várnak. Mi lesz Omárral? Túl kockázatos. Áruhában vagyunk. Nem. Ott hagyhatott volna. Visszajött értem. Indi, Omar szolga volt, és ezután is az lesz. Nincs különbség. A barátom. Nem hagyom itt. 400 riát fizettem, érted? Csak 100 maradt. Nem tudjuk megvenni. Próbáljuk meg. Kérem. شوفوا تمنظروا هاد العبد شحال صحيح قوي يستاهل فلوس كثيره زياده شكون قال يستاهل فلوس كثيره شكون قال سيادة 20 شكون اخر 30 ريال 30 40 الله يرضي عليك تفضلوا سيادة تفضلوا زيدوا 45 50 60 ريال 60 70 ريال 70 80 ايوه 80 90 100 الويل ما يتكلم الا جديد ايش ارى زون لاش ما قلتي عليك بقري على كلوخ ما خشناش على ريال على عبد 100 كليم اسمعني ازيدي شي هتكسو ازيد عليها قبيل ما كاميوني حمك تقدم اسيدي انت دير زياده وتقدموا زيد الله يهديك دير زياده وتقدموا زيد الله يهديك الله يربحو الله يسعدو خذ عليها هادشي خذ عليها انا ناخذ باش اسمك لصا مازال عبيد كتار Omar, Mr. Harris, szabad vagy? Valóban? Mr. Harris? A sarifához viszlek, az övé vagy. Igen, Mr. Harris. Az adósa vagyok. Pontosan. Gyerünk, Indi! Gyere! Zsibul! Köszönöm, Harris. Szóra sem érdemes.
Isten hozta önöket. A szultán elégedett volt az előadással? Teljes mértékben. Köszönöm a kérdést. És kellemesen utaztak? Ez az utazás mindenkinek kitűnő lecke volt. És Omar, megfelelő utitársa voltál az ifjú Henrynek? Igen, teljesen. Így van, apám. Omar tökéletes útitárs volt. Mindent megtett nekem. Így volt, apám? Igen. Igen, így volt. Elkísérte Juniort mindenhová. Nagyon jó. Omar, menj és segíts takarítani. Igen, asszonyom. Omar, várj! Megmutatom a virágokat, amik mostanában nyíltak ki. Nos, hát ha találok egy másik fejet. Légy nagyon híres archeológus. Talán majd még találkozunk. Igen. És akkor megmutatom Svájc hegyeit. Vagy New Jersey-t. Vagy az óceánt. Igen, az óceánt. Az jó. Andy, neked köszönhetem az álmaimat. Én nem járhatom be a világot úgy, ahogy te. De már vannak álmaim. Tessék. Vedd el. A térképed? Majd szerzek másikat. Köszönöm. Mennem kell dolgozni. Ne, Omar. A barátom vagy.